tudom, hogy már mindent megpróbáltál. Jártál tanfolyamokra, megpróbáltál korán kelni, célokat tűztél ki, leírtad az álmaidat, sőt, még újévi fogadalmakat is tettél, hogy megváltoztatod az életedet, de az eredmények valahogy mindig elmaradtak. És talán épp most is ott ülsz, és azon töprengsz. Miért van az, hogy nekem sosem sikerül semmi? Miért látom, hogy mások boldogulnak, fejlődnek, vállalkozásokat építenek, utaznak, valóra váltják az álmaikat, miközben én még mindig küzdök, ugyanazokat a mintákat ismétlem, és csak nézem, ahogy múlnak a hónapok, mintha semmi sem változna. Az igazság az, hogy van ennek oka, és nem a szorgalom hiánya. Nem az intelligencia hiánya. Nem a képességek hiánya. Van egy láthatatlan akadály, ami emberek millióit tartja fogva ugyanazon a helyen, anélkül, hogy észrevennék. A legtöbb ember úgy éli le az egész életét, hogy sosem fedezi fel, mi is tartja vissza valójában. De ma, te most megtudod. Nem születtem kivételezett helyzetbe. Nem bőséges lehetőségekkel nőttem fel. Sőt, igazából sosem láttak bennem nagy potenciált. Hamar otthagytam az iskolát, nem volt diplomám, jövőképem, konkrét tervem. Fizikai munkát igénylő állásokat vállaltam, gumicserét, benzinkutat, motorok zsírozását, bármit, ami jött, csak hogy a legszükségesebbeket fedezni tudjam. És hosszú ideig azt hittem, a sorsom már megpecsételődött. Talán te is érezted már így magad. Azt az állandó érzést, hogy a világ halad előre, te mégis egy helyben toporogsz. Mintha egy bezárt ajtó lenne az életed, és az az élet között, amit igazán szeretnél. Én minden egyes nap átéltem ezt. De a nagy rejtély, amit kevesen fedeznek fel, az, hogy ez az ajtó nincs kívül. Nem függ diplomáktól, kapcsolatoktól, szerencsétől, kormánytól vagy gazdasági válságoktól. Bennünk lakozik. És amikor ez az igazság igazán a helyére kerül benned, amikor megérted, hogy a külső életed csupán a belső történések tükörképe, minden megváltozik. A legtöbb ember azzal a hittel él, hogy a valóság alakítja azt, hogy ők kik. De az igazság az, hogy ők kik, alakítja a valóságot. Amikor úgy élsz, hogy ezt nem ismered fel, minden nap úgy ébredsz, hogy valami változásra számítasz, de semmi sem változik, mert belül semmi sem változott. És itt van, amit most azonnal meg kell értened, nincs olyan, hogy tartós kudarc, csak mentális programozás. Egy ember lehet tehetséges, intelligens és szorgalmas, mégis egy helyben toporoghat, mert hordoz magában egy olyan énképét, amely azt mondja, nem tudom megcsinálni, nem érdemlem meg, ez nem nekem való, túl nehéz, túl késő. Hányszor gondoltál már ilyesmit? Hányszor hited már el igazán, hogy neked nem jár a pénz, hogy a siker csak kevesek kiváltsága, hogy az élet egyszerűen csak egy küzdelem? A világ legnagyobb börtönének nincsenek rácsai, hiedelmei vannak. Én ezt a saját bőrömön tapasztaltam meg. Emlékszem, amikor még nagyon fiatal voltam, a jövőm olyan aprónak tűnt, hogy belefért volna egy szerszámos ládába. Tűzoltóként dolgoztam, nagyon keveset kerestem, mindig kimerült voltam, és őszintén szólva, nem láttam kiutat. Amíg valaki a kezembe nem adott egy könyvet. Csak egyetlen könyvet. És mindössze néhány oldalon olyasmit tett, amit az életem évei nem, elmozdította a fókuszomat. Miközben mindenki körülöttem az inflációról, a fizetésekről, a politikáról, a számlákról, a problémákról vitatkozott, az a könyv valami egészen másról beszélt, az emberi elme erejéről. Azt írta, nem kell elfogadnunk azt a valóságot, amivel szembesülünk, mi magunk teremthetjük meg azt a valóságot, amit szeretnénk. Ez villámcsapásként ért. Elkezdtem gondolkodni, mi van, ha tévedek magammal kapcsolatban. Mi van, ha a potenciálom sokkal nagyobb, mint gondolom? És mi van, ha valójában én vagyok az egyetlen felelős azért, hogy felépítsem azt az embert, akivé válhatok? Ez a gondolat elkezdett égetni bennem. Talán te is valami hasonlót érzel éppen most. És itt történt meg az első nagy fordulópont. Nem változtattam meg a gazdaságot, nem változott a fizetésem, nem jött hirtelen szerencse. Ami megváltozott, az a mentális irányom volt. És amikor én megváltoztam, a világ is reagált. Felmondtam az állásomból, és elindítottam egy kis takarítóvállalkozást. Egy egyszerű vállalkozás, amit senki sem tartana nagyszerűnek. De nálam volt az a kulcs, ami oly sok embernek hiányzik, egy megújult énkép. Hittem benne, hogy fejlődhetek. És fejlődtem is.
Kevesebb mint egy év alatt, több mint $100,000 megfelelő bevételt értem el, és ez diploma, tapasztalat és szinte semmi üzleti ismeret nélkül történt. Lehet, hogy lehetetlennek hangzik, de hadd tegyek fel egy kérdést, hány dologra néztél már az életedben úgy, hogy ezt nem tudom megcsinálni, miközben valójában nem a képesség hiányzott, hanem a hit. Ha ma úgy érzed, hiába próbálkozol újra és újra, semmi sem történik, talán az igazság egyszerű, kívül próbálsz megjavítani valamit, amit belül kellene megoldani. Minden az én képünkkel kezdődik. Ha korlátozottnak látod magad, az életed is korlátozott marad. Ha kicsinek látod magad, az eredményeid is kicsik maradnak. És ha őszintén meg akarod változtatni az életedet, el kell fogadnod valamit, amit talán eddig senki sem mondott el neked, nem a világgal harcolsz, az önmagad azon verziójával harcolsz, amelyet arra edzettek, hogy elhiggye, képtelen vagy rá. És most, mielőtt tovább mennénk, azt szeretném, ha tennél valami egyszerűt, gondolj mindenre, amit szeretnél, de még nem értél el. Aztán kérdezd meg magadtól. Az önmagam melyik verzióját próbálom használni ennek eléréséhez? Mert ha az a verzió nem változik, semmi sem fog. Ez még csak a kezdet. Ami ezután következik, még több ajtót fog megnyitni. Amikor rájöttem, hogy az én képem irányítja az életemet, minden a helyére került. Rájöttem, hogy emberek milliói ébrednek minden egyes nap egyfajta csendes frusztrációval, nem azért, mert hiányoznak a lehetőségeik, hanem mert olyan mentális programozást hordoznak, amely folyamatosan visszahúzza őket ugyanabba a valóságba. Hányszor döntöttél már úgy, hogy változtatni fogsz, hogy elkezded, hogy ezúttal más lesz, csak hogy néhány nap után minden visszaálljon a régi kerékvágásba? Ez nem akaraterőhiány, a tudatalattit küld vissza oda, amit normálisnak tekint. És ha normálisod az, hogy pénz nélkül, félelemben, korlátok között élsz, akkor még ha próbálsz is fejlődni, valami belül visszahúz az előző szintre. Olyan ez, mintha behúzott kézifékkel próbálnál vezetni. A legtöbb ember azt hiszi, a változás új információkból, új könyvekből, új gyakorlatokból ered, de az igazi változás akkor történik, amikor megváltoztatod azt, akinek magadat hiszed. A tudomány ezt újra és újra bebizonyította. Amikor egy egyén folyamatosan negatív pénzügyi helyzeteket tapasztal, az elméje mély érzelmi kapcsolatokat hoz létre, amelyek megerősítik a félelmet, a frusztrációt és az alkalmatlanság érzését. És ahogy ezek az idegi áramkörök erősödnek, az agy teszi a dolgát, amire tervezték, megvéd téged, még akkor is, ha ez a fejlődésedet gátolja. Ezért van az, hogy oly sokan félnek többet kérni a munkájukért, félnek fizetésemelést kérni, félnek vállalkozást indítani, félnek kockáztatni. Nem a külső következményektől félnek, attól félnek, hogy szembesüljenek a saját belső hiedelmeikkel. Élesen emlékszem, amikor úgy döntöttem, elindítom az első vállalkozásomat. Nem volt tapasztalatom, formális végzettségem, garanciám. Csak egyetlen égető kérdés volt bennem, mi van, ha a probléma sosem a külvilág volt? Mi van, ha a probléma mindig az volt, ahogyan magamra néztem? Sokan furcsán néztek rám. Néhányan nevettek. Mások azt mondták, őrült vagyok, hogy otthagyok egy stabil állást csak azért, hogy szőnyegeket takarítsak. De észrevetted már, hogy a legtöbb ember, aki kéretlen tanácsokat osztogat az életedben, nem rendelkezik azokkal az eredményekkel, amiket te valójában szeretnél? A világ tele van véleményszakértőkkel, akik valójában sosem értek el semmi jelentőset. És ha ilyen emberekre hallgatsz, végül az ő életüket éled, nem a sajátodat. És hadd kérdezzek most tőled valamit, hányszor tartottál vissza magad egy kockázattól, mert valaki azt mondta, hogy nem fog menni? Hány lehetőséget mulasztottál el a megítélés félelme miatt? Hányszor képzeltél el valami nagyszerűt, valamit, ami igazán hívott belülről, csak hogy meghalljad azt a hangot, ami azt mondja, ez nem nekem való. Amikor kicsiben gondolkodsz, az életed is kicsi marad. Amikor nagyban gondolkodsz, a világod kitágul. Sokak számára ez az egyszerű gondolkodásmódváltás elegendő lenne ahhoz, hogy megduplázzák a bevételüket, váratlan ajtókat nyissanak meg, és olyan életet teremtsenek, amely egykor lehetetlennek tűnt. De most azt szeretném, ha tennél valami fontosat, ha ezek a szavak eddig értelmet nyertek számodra, ha úgy érzed, hogy ez valamilyen módon hozzád szól, ha élvezed az eddigi tartalmat, kérlek, nyomj egy lájkot, és iratkozz fel a csatornára. Ez talán csak egy gombnak tűnik a képernyőn, de ennek a csatornának ez a különbség a között, hogy ez a fajta tartalom több emberhez eljut, vagy eltűnik videók milliói között.
Amikor lájkolsz és feliratkozol, azt mondod a platformnak, hogy ennek a témának van értéke, hogy az embereknek hallaniuk kell ezt, hogy ez az üzenet életeket változtat meg. Tehát, ha ez valóban értéket ad neked, viszonozd ezt az értéket egy egyszerű gesztussal. Ez lehetővé teszi számunkra, hogy továbbra is olyan tartalmat hozzunk, amely valóban megváltoztatja, ahogyan a világot érzékeled. Most pedig, visszatérve a lényegre, a nagy változás az életemben akkor történt, amikor rájöttem, hogy nem elég csak a sikerről gondolkodni, olyanná kell válnom, aki képes kezelni azt. És ez az egyik legnagyobb oké, amiért oly sokan összeomlanak, amikor végre elérik, amit akartak. Észrevetted már, hány híresség válik milliómossá, majd veszít el mindent, teszi tönkre az életét, merül el függőségekben, depresszióban és instabilitásban. Gyakran külső sikert érnek el, de nem fejlesztették ki a belső struktúrát, hogy megbirkózzanak vele. Mike Tyson például jelenséggé vált, olyan vagyonokat halmozott fel, amilyeneket a legtöbb ember életében soha nem lát, mégis szinte mindent elveszített, mert az elméje soha nem erősödött a karrierjével arányosan. A pénz csak felerősíti azt, aki már eleve vagy. Ha nem ismered igazán önmagadat, az elpusztíthat téged. Ezzel szemben vannak olyan egyének, akik éppen azért alakították át az életüket, mert megváltoztatták a gondolkodásmódjukat, még mielőtt a siker egyáltalán megérkezett volna. Oprah Winfrey egy erőteljes példa. Hatalmas nehézségekből emelkedett fel, olyan helyzetekkel nézett szembe, amelyek érzelmileg összetörték volna a legtöbb embert, mégis olyan erős víziót táplált magában arról, akivé válhat, hogy az életének nem volt más választása, mint követni ezt az utat. Megértette, hogy a külső világ meghajol egy rendíthetetlen elme előtt. És ez mindig is igaz volt, még akkor is, amikor senki más nem hitt benne. Most pedig egy egyszerű gondolatot szeretnék felvetni, milyen elmét ápolsz most? Azt, amelyik a régi mintákat ismétli, vagy azt, amelyik új valóságot teremt? Mert nincs semlegesség. Vagy megerősíted a múltat, vagy építed a jövőt. És ha valóban érezni akarod ennek a változásnak a hatását, íme egy kihívás, a következő 7 napban ébredj fel, és mielőtt a telefonodhoz nyúlnál, ismételd el hangosan egy mondatot, ami önmagad új változatát képviseli. Valami olyasmit, mint, képes vagyok megteremteni azt az életet, amit kívánok, vagy megérdemlem, hogy növekedjek, gyarapodjak, és a világ legjobb dolgait éljem meg. Mondd ezt, mielőtt a világ mást mondana neked. 7 nap. Ez egy rövid időszak, de el fog számolni, milyen hatással lehet ez az érzelmi állapotodra és arra, hogyan látod a lehetőségeidet. Mert amikor az elme megváltozik, minden megváltozik. És innen sokkal mélyebbre megyünk. Amikor mélyen megértettem, hogyan irányítja az elme a valóságunkat, rájöttem valamire, ami teljesen megváltoztatja a játékszabályokat. Senki sem bukik el a lehetőség hiánya miatt, senki sem reked meg a képesség hiánya miatt, senki sem marad stagnáló, mert az élet bezárta az ajtókat. A valódi oké, amiért a legtöbb ember nem változik, az az, hogy érzelmileg nem hiszik el, hogy megérdemlik a következő szintet. Egyszerűnek hangzik, de pusztító. Lehet, hogy gyönyörű céljaid vannak leírva papíron, nézhetsz motivációs videókat, mondhatod magadnak, hogy több pénzt akarsz keresni, több békére vágysz, saját vállalkozást akarsz, de ha mélyen, a tudatalattid magjában, még mindig kicsinek, bizonytalannak, korlátozottnak, méltatlannak vagy képtelennek érzed magad, az elméd szabotálni fog mindent, amit külsőleg megpróbálsz tenni. A tudomány ezt számtalanszor bebizonyította. Az emberi agy arra törekszik, hogy egy ismerős zónában tartson, még akkor is, ha ez a zóna boldogtalan. Inkább ismétel egy fájdalmas, de ismert életet, mint hogy kockáztasson egy új életet, amit még nem ért. Ezért sokan évtizedeket töltenek azzal, hogy ugyanazokat a pénzügyi hibákat ismétlik, ugyanazokat a párkapcsolati típusokat választják, szabotálják magukat a döntő pillanatokban, halogatják a projekteket, amelyek megváltoztathatnák a történetüket. Az elme létrehoz egy belső termosztátot, nem engedi, hogy túllépd az önképed határát, amit már igaznak fogadtál el. Ha valaki hiszi, hogy havonta csak bizonyos összeget kereshet, változtathat munkahelyet, indíthat vállalkozást, kipróbálhat új dolgokat, a végén elkerülhetetlenül visszatér ugyanarra a szintre. Az élet mindig az identitásodhoz igazodik. Ezt első kézből tapasztaltam meg. Amikor elkezdtem több pénzt keresni, egy nagyon érdekes dolog történt. A külső világon felemelkedett. Növekedtem, többet kerestem, bővítettem a vállalkozásomat, de belül az önképem még mindig egy iskolázatlan, értéktelen, hiteltelen fiatalemberé volt.
És amikor ez megtörténik, a tudatalatti elkezd megtalálni a módját, hogy visszahúzzon téged. Hirtelen megmagyarázhatatlan dolgok kezdenek félresiklani, rossz döntések bukkannak fel, semmiből felbukkanó zavaró tényezők, szükségtelen kiadások kúsznak be, az eredmények zuhannak, nem azért, mert rendszertelen vagy, hanem azért, mert az elméd próbál visszahozni a régi szintre. Élesen éreztem ezt a konfliktust. Egy ideig jól kerestem, de rosszul költöttem. A pénz bejött, de ugyanolyan gyorsan el is ment. És ez megtanított nekem az egyik legnagyobb igazságra, amit valaha felfedeztem: ha nem változol meg belül, amit kívül elérsz, az átcsúszik az ujjaid között. Megálltál már gondolkodni azon, hogy veled is megtörtént-e ez? Lehet, hogy fizetésemelést kaptál, de aztán váratlan kiadások merültek fel, amelyek felemésztettek mindent. Talán spóroltál pénzt néhány hónapig, de aztán valami miatt újra lemerítetted a számládat. Talán terveztél egy projektet, és rejtélyesen elveszítetted a lendületet, a fókuszt vagy a motivációt. Sokan azt hiszik, ez balszerencse. De a balszerencse nem ismétlődik ilyen pontossággal. Ez mentális programozás. Azok az emberek, akik nem érzik méltónak magukat a jóléthez, szabotálják a saját jólétüket. Azok, akik félnek a szeretet befogadásától, szabotálják a kapcsolataikat. Azok, akik hiszik, hogy a siker szenvedést követel, terhes életeket teremtenek. A külső világ csupán a tükre annak a történetnek, amit minden egyes nap magadnak mesélsz. És ne gondold, hogy ez csak az átlagos emberekkel történik. Híres személyiségek, vállalkozók és közéleti személyiségek is áldozatául estek ennek a belső háborúnak. Vegyük a mi Winnehouse esetét. Rendkívüli hang, ritka tehetség, villámgyors siker, de belül érzelmi sebeket hordozott, és egy olyan identitással rendelkezett, amely felkészületlen volt megbirkózni azzal a valósággal, amit a tehetsége elért. Az eredmény: pusztulás. Nem a lehetőségek hiánya miatt, hanem azért, mert a belső elméje nem illeszkedett a külső világhoz. Az érzelmi struktúra nélküli siker tragédiává válik. És ez mindenkire igaz, híresre vagy anonimre. Másrészről, vannak ugyanilyen lenyűgöző példák az átalakulásra, amikor a gondolkodásmód változik meg először. Jim Carrey például, mielőtt Hollywood egyik legnagyobb sztárja lett volna, minden nap megírta magában annak a személynek a forgatókönyvét, akivé válni szeretett volna. Mielőtt hírneve lett volna, mielőtt pénze lett volna, mielőtt elismerést kapott volna, már elképzelte magát nagyszerűnek. Hordozott magával egy szimbolikus csekket $10 millió, teljes egészében kiírva, egy jövőbeli dátummal, mintha már valóságos lenne. Képezte az önképét, hogy elfogadja az élet nagyságát, amely később megérkezik. És a világ reagált. De beszéljünk valós, mindennapi helyzetekről, mert talán nem vagy híres művész vagy sportoló, talán csak egy átlagos ember vagy, aki olyan lépéseket próbál tenni, amelyek kicsinek tűnnek, de mindent megváltoztathatnak. Sokan szeretnének vállalkozást indítani, de nem teszik, mert félnek a családjuk ítéletétől. Új dolgot akarnak tanulni, de a belső hang azt mondja: már túl öreg vagy ehhez. Többet akarnak keresni, de azt gondolják, senki sem fog nekem annyit fizetni. És amit nem vesznek észre, az, hogy inkább a korlátaikat védik, mint a lehetőségeiket. Mintha valaki az egész életét azzal töltötte volna, hogy levágta a saját szárnyait, majd panaszkodott, hogy nem tud repülni. És most egy egyszerű, mégis mély gondolatot szeretnék felvetni: milyen történetet mesélsz magadnak? Amikor gondolatban leírod magad, kinek hiszed magad? Mert ez az a változat, amelyik ma formálja a valóságodat. Ha új életet akarsz, új történetet kell kezdened mesélni magadról. Nem számít, hol vagy. Az számít, hol döntesz úgy, hogy leszel. A világ ide-oda lögdöshet, de mindig megvan a hatalmad eldönteni, hogyan látod magad. Most pedig a gyakorlati részre. Ezen a héten figyeld meg minden negatív gondolatot, ami felmerül a pénzzel, a képességeiddel, a jövőddel kapcsolatban. Ne harcolj ellene. Csak vedd tudomásul, és kérdezd meg: igaz ez, vagy csak valami, amit annyiszor ismételtem, hogy valóságosnak kezdett tűnni. Amikor elkezded megkérdőjelezni a hiedelmeidet, valami erőteljes dolog történik, meggyengülnek. És amikor meggyengülnek, elkezdesz növekedni. És ez még csak a kezdet. A következő alkalmakkor sokkal mélyebbre ásunk abba a struktúrába, ami valóban megváltoztatja az életeket. Amikor végre megértettem, hogy az elmém az eredményeim forrása, szinte mániákus intenzitással kezdtem tanulmányozni az emberi viselkedést.
Meg akartam érteni, miért változnak meg egyesek, míg mások egész életüket egy olyan átalakulásra vágyakozva töltik, ami soha nem érkezik meg. És az egyik legmegdöbbentőbb következtetés, amit felfedeztem, az, hogy a legtöbb ember soha nem tanult meg igazán gondolkodni. Megtanulnak információt ismételni, tényeket memorizálni, parancsokat követni, de nem tanulnak meg mentális képet építeni a vágyott életről, és azt elég erősen tartani, amíg a külső világ rá van kényszerítve, hogy kövesse. Ez magyarázza, miért tanulnak annyian, mégis gyötri őket a félelem, bizonytalanság, kétség és a gyakorlati eredmények hiánya. Az információ nem változtatja meg az életeket. Ami változtatja az életeket, az az identitás plusz a cselekvés érzelmi következetességgel. És ez tudományos alapokon nyugszik. Kutatások bizonyítják, hogy döntéseink mintegy 95%-a a tudatalatti által születik, még mielőtt tudatosulnának bennünk. Ez azt jelenti, hogy az életedet nem az a személy irányítja, akinek gondolod magad, hanem az a személy, akivé megszoktad, hogy légy. Ezért lehetnek rendkívüli céljaid leírva egy füzetben, mégis középszerű valóságban élsz. A cél a tudatos elmédben lakozik, de a valódi élet automatikusan fut. Gondolj valakire, aki elhatározza, hogy formába lendül. Izgatottan beiratkozik az edzőterembe, új ruhákat vásárol, edzésprogramokat tervez, de 1-2 vagy akár 3 hét után visszatér a régi szokásokhoz. Nem azért, mert nem akar változni, hanem azért, mert az elméje még nem ismeri el őt egészséges, fegyelmezett és erős emberként. A szokás követi az identitást. Az élet követi az önképet. És a pénzzel is pontosan ugyanígy működik. Hány olyan embert ismersz, aki folyamatosan panaszkodik, hogy nincs pénze, mégis továbbra is felesleges dolgokra költ, impulzívan vásárol, rosszul gazdálkodik, és halogatja a fontos döntéseket. Ez nem pénzügyi ismeretek hiánya, hanem tudatosság hiánya. Annak az agya, aki szegénynek érzékeli magát, olyan döntéseket hoz, amelyek fenntartják ezt a valóságot. Ezzel szemben valaki, aki virágzónak, sikeresnek tartja magát, teljesen más döntéseket hoz, még akkor is, ha korlátozott pénzügyi forrásokkal rendelkezik. Először jön az identitás, majd az eredmény. Ha belsőleg nem változol, kereshetsz több pénzt, mégis félelemmel, bűntudattal élhetsz, vagy azzal az állandó érzéssel, hogy bármelyik pillanatban elromolhat valami. Hadd osszak meg egy emléket, ami alapjaiban határozta meg az utamat. Szakmai pályafutásom elején, amikor a vállalkozásom igazán beindult, elkezdtem utazni, előadásokat tartani, beszélgetni emberekkel, és továbbadni a megszerzett tudásomat. És egy dolog következetesen feltűnt: ragyogó, tehetséges, intelligens emberekkel találkoztam, akik mégis szenvedtek. Olyan emberekkel, akiknek volt családjuk, tudásuk és képességük, mégis a jövő miatti félelemben éltek, múltbeli traumák rabjai voltak, és a jelenük mindig a bennük rejlő lehetőségek alattinak tűnt. Egyik ilyen beszélgetés során emlékszem, egy férfival ültem szemben, aki hosszú évekig dolgozott egy cégnél, nagyon keveset keresett, frusztrált volt az életével, de rendkívüli rajztehetséggel áldotta meg a sors. Megmutatott egy vázlatgyűjteményt, ami annyira lenyűgöző volt, hogy könnyedén helyet kaphatott volna újságokban, magazinokban vagy reklámügynökségeknél. Amikor megkérdeztem tőle, miért nem foglalkozik ezzel profi szinten, lesütötte a szemét, és azt mondta: én egyszerűen nem vagyok elég jó. Pedig dehogy nem. Az elméje azonban nem engedte, hogy elhiggye. Abban a pillanatban mély fájdalmat éreztem. Rádöbbenve valami sorsfordítóra, a világ nem alkalmatlan emberekkel van tele. A világ tele van olyanokkal, akik nem hisznek önmagukban. Hány tehetség veszett el, mert valaki gyermekkorában azt hallotta: ebből úgysem lesz semmi? Hány ragyogó karrier sosem bontakozott ki, mert valaki máshoz hasonlította magát, és úgy döntött: nem elég jó? Hány vállalkozás sosem indult el, mert az ember jobban hitt a félelemben, mint a saját jövőjében? Lehet, hogy veled is megesett ez. Lehet, hogy volt egyszer egy álmod, amit feladtál. Lehet, hogy hagytál elhalni egy ötletet, mielőtt még megpróbáltad volna megvalósítani. Lehet, hogy elvesztetted a hitedet magadban, mert túl sokat néztél másokra, és túl keveset önmagadba. Az elme birodalmakat képes építeni, de sorsokat is tönkretehet. Ha pedig alaposan szemügyre vesszük az emberiség legnagyobb alakjainak történetét, egy világos mintázatot fogunk látni. Thomas Edison több ezerszer kudarcot vallott, mielőtt feltalálta az izzólámpát. Szerinted valaki ennyiszer kudarcot vall, és mégis kitart,
ha nem rendelkezik egy teljesen megingathatatlan belső vízióval. Henry Fordot kigúnyolták, amikor azt mondta, hogy egyetlen blokkban épít meg egy 8 hengerből álló motort, tapasztalt mérnökök esküdtek rá, hogy ez lehetetlen, de ő kitartott, amíg a lehetetlen valósággá nem vált. Nem a körülmények határozzák meg a sorsodat, hanem a benned hordozott vízió nagysága. Akiknek van víziójuk, még a hiányban is sikeresek. Akiknek nincs, még a bőségben is veszítenek. Most vigyük ezt a gondolatot a mindennapokba. Gondoljunk valakire, aki minden egyes nap munkába indul, zsúfolt buszokkal utazik, a forgalommal küzd, és a tőle telhető legjobbat nyújtja, de ennek az embernek az elméjét folyamatosan negatív üzenetek bombázzák, az újságok válságokról írnak, a családtagok azt mondják, nehezek a dolgok, a barátok szerint sosem változik semmi, a kollégák pedig a fizetésükre panaszkodnak. Szerinted hogyan alakíthat ki ez az ember virágzó gondolkodásmódot, ha az egész környezete a hiányt erősíti? Lehetetlen. Az elmét úgy kell gondozni, mint egy kertet. Ha nem választod meg, mit ültetsz el, gyomok nőnek. Ha nem választod meg, mit hallgatsz meg, félelem nő. Ha nem választod meg, milyen üzenetek jutnak az elmédbe, a világ dönt helyetted, és a világ ritkán választ nagyságot. És most következik valami kulcsfontosságú, ha meg akarod változtatni az életedet, mentálisan meg kell védened magad mindattól, ami megerősíti azt a valóságot, amit magad mögött akarsz hagyni. Ez azt jelenti, hogy csökkentened kell a pusztító hírek fogyasztását, távol kell maradnod azoktól a beszélgetésektől, amelyek lehúznak, és naponta erősítened kell azt, amit fel akarsz építeni. Nem töltheted az egész napodat félelemmel táplálkozva, és várhatod, hogy bátorságot termelj. Nem töltheted az egész napodat azzal, hogy azt hallod, a világ rosszabbodik, és elvárhatod, hogy elhidd, az életed javulhat. A tudatalatti mindent magába szív és valósággá alakítja. Éppen ezért itt van egy egyszerű és rendkívül hatékony gyakorlat. A következő 3 napban válasz ki mindössze egy dolgot, csak egyet, ami tudod, hogy mentálisan lehúz, és ideiglenesen iktasd ki az életedből. Lehet az egy személy, egy szokás, egy hírcsatorna, vagy olyan tartalom, amitől elégtelennek érzed magad, válasz egyet, és iktasd ki. Ugyanakkor iktasd be egy pozitív szokást, olyat, ami legalább annyira egyszerű, mint naponta 10 perc inspiráló tartalom hallgatása. Csak ennyit. 3 nap. Meg fogsz lepődni a hatásán. Mert a kis belső változások nagy külső elmozdulásokat hoznak létre. És most, még nem fejeztük be. A következő részben mélyebben belemerülünk abba a fordulópontba, ahol az emberek végre ténylegesen elkezdenek változni. Ez az a pont, ahol minden a helyére kezd kerülni. Amikor kezded megérteni, hogy az univerzumban minden reagál arra a frekvenciára, amit te választasz kibocsátani, valami erőteljes dolog történik benned, nem érzed többé magad a körülmények áldozatának, hanem elkezdesz a saját valóságot tudatos teremtőjeként tekinteni magadra. És ezen a ponton sokan meglepődnek, mert rájönnek, hogy nem buktak el, csupán alapértelmezés szerint, szándék és irány nélkül teremtettek, a környezetükre reagáltak, ahelyett, hogy uralták volna a saját rezgésüket. Látod, a rezgés megelőzi a cselekvést. Ha félelemmel, szorongással, kapkodással vagy kétségbeesett szükséglettel cselekszel, maga a tett talán nagynak tűnik, de az eredmény szerény lesz. Ha azonban a rezgés a bizonyosság, a bizalom, a jólét, a biztonság és a teljességé, még az egyszerű cselekvések is nagyobb eredményeket hoznak, mint gondolnád. Mert az univerzum nem arra reagál, amit teszel, hanem arra, aki vagy, miközben cselekszel. És amikor ezt valóban megérted, rádöbbensz, hogy az egyetlen napi feladatod ez, a rezgésed beállítása, mielőtt cselekszel. Ezért mondom mindig, hogy az autopilóta, üzemmódban élők elszalasztják a létezés legértékesebb lehetőségét, hogy megválasszák, hogyan akarnak érezni, gondolkodni és rezegni. Nem arról van szó, hogy figyelmen kívül hagyjuk a kihívásokat, hanem arról, hogy magasabb tudatossággal tekintsünk rájuk, egy olyan perspektívából, ami már a megoldást is tartalmazza, még mielőtt a probléma teljes mértékben megmutatkozna. A legtöbb ember kívülről befelé próbálja megjavítani az életét. Azt akarják, hogy először megtörténjen a változás, és csak azután érezzék magukat jobban. De a törvény sosem így működött. A helyes sorrend mindig ez, először érez, aztán kapj. Először rezegi. Aztán anyagosodjon be. A változás belső, mielőtt külsővé válik. Ezért a ma learatott eredményei tökéletes bizonyítékai a tegnap, a múlt héten, a múlt hónapban fenntartott rezgésednek.
Semmi sincs ellenedre. Minden reagál rád. És a nagy előny az, hogy abban a pillanatban, amikor megváltoztatod a rezgésedet, a valóság azonnal elkezd átrendeződni. Másképp gondolkodsz, más lehetőségeket érzékelsz, új embereket vonzol, olyan utakat látsz, amelyek korábban láthatatlanok voltak. Olyan ez, mint egy rádióállomás váltása. A lejátszani kezdő zene mindig illeszkedik a választott frekvenciához. A kulcs ahhoz, hogy ezt állandó új valósággá alakítsuk, az ismétlés. Nem elég egyszer jól érezni magad, egyszer vizualizálni, egyszer hinni. Az univerzum a mintázatra reagál, arra, ami állandóvá válik benned. Ezért sokan 2-3 napig csinálnak megerősítéseket, majd feladják, gondolván, ez nem működött. A probléma sosem a technika volt, hanem a rezgésbeli következetesség hiánya. Olyan ez, mintha megpróbálnál egy fát ültetni, és minden nap kihúznád a magot, hogy ellenőrizd, kicsirázott-e március. Ha rendkívüli eredményeket akarsz, fegyelmezett elmét kell kialakítanod. Nem merev, hanem fegyelmezett elmét. Képesnek kell lennie arra, hogy megválassza a gondolatait, ahelyett, hogy azok rabjává válna. Képesnek kell lennie az összhang fenntartására, még akkor is, ha a világ még nem változott meg körülötted. Mert a világ azután változik meg, miután te megváltoztál, soha nem előtte. Most, hogy megértetted, hogy az univerzum reagál a frekvenciádra, tovább kell lépnünk egy olyan pontra, ami elválasztja azokat, akik következetesen teremtenek, azoktól, akik csak alkalmanként tapasztalnak eredményeket. Ez a képesség, hogy megvédd a rezgésedet a külső ingerektől. Az igazság az, hogy ha nem uralod a fókuszodat, a világ fogja uralni helyetted. Minden egyes nap negatív híreknek, korlátozó beszélgetéseknek, olyan környezetnek vagy kitéve, ami nem táplálja a fejlődésedet, olyan embereknek, akik kicsiben gondolkodnak, és ha nem vagy tudatos, végül olyan rezgéseket szívsz magadba, amelyeknek semmi közük ahhoz a valósághoz, amit meg akarsz teremteni. És akkor, anélkül, hogy észrevennéd, kételyekkel, félelemmel, habozással, összehasonlítással, hiánnyal kezdesz rezegni nem azért, mert te választottad, hanem mert hagytad, hogy a környezet válasszon helyetted. A titok nem az, hogy elszigeteld magad a világtól, hanem hogy olyan erős belső magot hoz létre, hogy a világ már ne diktálhassa az érzelmi állapotodat. Itt merülünk el az egyik legerőteljesebb törvénybe, nem azt vonzod be, amit vágysz, hanem azt vonzod be, amivel következetesen együtt tudsz rezegni, még a körülmények ellenére is. Ez a spirituális érettség alkalmazása a személyes fejlődésben. És hogyan teheted meg ezt? Az elméd megfigyelésével kezdődik. A legtöbb ember soha nem tanulta meg megfigyelni a saját gondolatait. Azt hiszik, hogy minden, amit az elme produkál, igazság. De meg kell értened, az elme egy eszköz, nem egy tekintély. Tükrözi a kondicionálásodat, a múltbeli tapasztalataidat, a régi félelmeidet. Ha nem képzed az elmédet, továbbra is ismételni fogja azokat a mintázatokat, amelyeket tudatosan sem választottál. Éppen ezért, amikor egy negatív gondolat merül fel, ne próbálj meg harcolni ellene, tagadni, elnyomni, vagy úgy tenni, mintha nem létezne. Egyszerűen ismerd fel mentális mozgásként, és helyezd át a rezgésedet, mint valaki, aki megragadja a kormányt, és a helyes irányba vezeti vissza az autót. A gondolatok nem parancsolnak neked, te vagy az, aki eldönti, melyek maradnak. A tudatos rezgésszinttartás így indul, észreveszed, mit érzel, felfogod, mi váltotta ki, majd tudatosan eldöntöd, milyen új állapotot szeretnél sugározni. Idővel ez a folyamat automatikussá válik. Megtanulsz összehangolt maradni még a legzavarosabb körülmények között is. És ekkor a külső változások felgyorsulnak, mert a rezgésed végre stabilizálódik. Sokan kérdezik, miért érzem úgy, hogy sosem történik semmi változás az életemben? A válasz általában egyszerű, mert az energiájuk naponta 10-szer, 20-szor, 30-szor is ingadozik. Valaki reggel a bőséget kívánja, de ebédre már aggodalmat sugároz. Új kapcsolatra vágyik, mégis frusztrációval telve emlékszik a múltra. Lehetőségeket keres, de hiányt érez, valahányszor megnézi bankszámláját. Az univerzum nem arra válaszol, amit akarsz, hanem arra, amit tartósan fenntartasz. És amikor elkezded fenntartani azt az érzelmi állapotot, ami összhangban van a kívánt eredményeddel, még mielőtt az megnyilvánulna, akkor bomlik ki az, amit csodának nevezhetnénk. Ajtók nyílnak. Új utak mutatkoznak. Megjelennek a megfelelő emberek. Friss ötletek érkeznek. A véletlenek már nem is véletlenek.
Elkezdesz rezonálni azzal, amit szívből kívánsz. És emlékezz, az igazi átalakulás nem csupán attól következik be, amit hallasz, hanem akkor, amikor eldöntöd, hogy alkalmazod, megéled, és összehangolódsz ezzel a tudással, minden egyes nap. Már most is minden benned van ahhoz, hogy egy nagyszerűbb, bőségesebb és tágasabb valóságot teremts, mint bármi, amit valaha is megtapasztaltál. A helyes frekvencia már elérhető, csak a rendíthetetlen elhatározásodra vár, hogy ott maradj. Engedd meg magadnak, hogy folyamatosan fejlődj, tágítsd a tudatosságodat, és elfoglald azt a helyet, ami mindig is a tiéd volt. És ha ez a tartalom valamilyen módon megérintett téged, oszd meg egy különleges személlyel, aki szintén profitálhat ebből az üzenetből, és emelheti saját rezgésszintjét. Ez egy erőteljes, átalakító hullámot indít el, amely messze túlmutat azon, amit el tudsz képzelni, és én folytatom veled ezt az utazást.